Itt van egy tár. Csodálatosan szép hegyet, az erdélyi nagykőhavast fogom nektek bemutatni ebben a videóban. Télen ráadásul most indulunk, körülbelül egy 1000 méteres magasságban vagyunk, és fel fogunk menni közel 1850 méter magasra. Ott van egy menedékház is közel a csúcshoz, az a terv, hogy ma oda felérjünk. Az oda vezető utak mind nagyon-nagyon szépek, vizesésekkel, sziklákkal, hegyösvényekkel, ezt mind meg fogom nektek mutatni. De indulás előtt íme néhány gyors infó egy percben. Ha Erdély és az őt körülhatároló Kárpátok térképére nézünk, könnyű kiszúrni Brassót a Kárpát-kanyar belső ívében. Nagyon sok hegy övezi, hogy csak a legfontosabbakat említsük, a déli Kárpátok részeként itt vannak közel a Fogarasi havasok, a Királykő, a Bucsecs-hegység, a keleti Kárpátokban pedig a Csukás-hegység, és a város közvetlen szomszédságában a Keresztényhavas és Nagykőhavas páros, melyeket gyűjtőnéven Barcasági hegyeknek is neveznek. A kettő közül a Keresztényhavas sokkal népszerűbb, a lábánál lévő Brassó polyánával ez Románia legnagyobb síközpontja. Na de ebben a videóban az úti célunk a Nagykőhavas. Ennek az 1843 méter magas csúcsára tervezünk felérni sötétedés előtt, az éjszakát pedig a fenti hangulatos menedékházban töltjük, ami a csúcstól lejjebb 1630 méteren van. Erre a túrára most Edina nem jön, a barátaimmal megyek, úgyhogy induljunk is. Fél 12-re sikerült előkészülnünk, ez startból egy másfél órás késést jelentett a tervhez képest, és még nem is sejtettük, hogy egy jóval nehezebb út vár ránk, mint amilyenre számítottunk. Mindenképp kövesd végig túránkat, mert a Nagykőhavas Erdély, de főleg a Barcaság egyik gyöngyszeme, lélegzetelállító helyeken áthaladva érünk majd fel a csúcsra, ha pedig ide tervezel túrázni, a videó számodra is hasznos lehet. Baráti körünkben már egy hagyománnyá vált, hogy minden télen karácsony és új év között megmásszuk a Nagykőt. A természetben lenni mindig egy igen különleges érzés. Ilyenkor alkalmunk van elszabadulni a város zajától, az ünnepek nyüzsgésétől. Habár az év vége a lelassulásról, a minőségi időről és a pihenésről kéne szóljon, sokszor ilyenkor pörgünk fel a legjobban, hogy minden tökéletes legyen az ünnepekre. És mire ráébredünk, hogy pihenni kéne, már késő. Jön egy új év, új kihívások, még több munka. A természet az a hely, ami mentes a zajtól, forgalomtól, telefonos értesítésektől, és tény, hogy ezt egyre nehezebb megtalálni modern világunkban. Nem lévén kitéve zavaró tényezőknek, a csúcs felé haladva, csak lábat láb után téve és a friss levegőt szívva órákon át segít az agyunknak letisztulni, jobban átlátni a saját gondolatainkat, és ami a legfontosabb, a jelen pillanatra koncentrálni. Ahogy egyre jobban növünk fel, úgy mindenkinek lassan kialakul a saját életútja, és a barátokkal, akikkel még pár éve naphosszat együtt voltunk, most gyakran csak egyszer találkozunk évente, és egy ilyen kirándulás a természetben mindig tökéletes erre. Érdekes vagy vicces történeteket, egy újabb év tapasztalatait oszthatjuk meg egymással, és olyan társaságban, ahol jól érezzük magunkat, észre sem vesszük a hegy adta kihívásokat, kilométereket hagyunk magunk mögött, még nehéz táskákkal is a hátunkon. Habár a mai felgyorsuló világban a sportolás és kirándulás sokszor háttérbe szorul, főleg a fiatalok körében, mi azon szerencsések közé tartozunk, akiknek 2018 óta sikerült minden évben összegyűlnünk és megtennünk évvégi túránkat a Nagykőre. Sok útvonalat próbáltunk már ki az évek során, ezúttal 2023-ban egy nagyobb kihívást keresve az egyik leghosszabb csúcsra vezető túravonalat választottuk ki, és ezt bizony még a legjobb társaságban is megéreztük. Na az van, hogy most vagyunk kb. Az út 75%-ánál, viszont a trükk az, hogy az első 8 kilométer az majdnem mind egy szinten volt, alig emelkedtünk összesen 8 kilométer alatt, vagy 200-300 métert, miközben most a maradék 2 kilométeren több mint 400 métert kell felfele menjünk, és itt már nagyon meredek, nagyon kaptatós, elég nagy a hó is, süppedünk, csúszunk, úgyhogy most még egy óra kéne hátra legyen, és reméljük, hogy még napfényben meglássuk a csúcsot is, mert szép idő van.
Pár perc erdei séta után, ahogy egyre magasabbra értünk, a növényzet és a táj is változni kezdett. Gyere Iván, nyomja! Végül pedig teljesen elfogytak a fák. Mielőtt a Kopár-hegy oldalon tovább folytattuk utunkat, még megálltunk egy utolsó pihenőre. Itt többek között egy esztena, azaz pásztorszállás is van, de ez télen nyilván üres. Most már nagyon fúj a szél, de azon kívül a táj elképesztően szép, és kezd a nap is lemenni. Már tényleg az utolsó 100-200 méteren vagyunk, ott van előttünk a csúcs. Most már több mint 4,5 órája jövünk. Még naplemente előtt sikerült felérünk a csúcsra, itt vagyunk 1844 méter magasan, és itt van körülöttünk egy elképesztő táj, egy elképesztő naplementével. És az ott Brassó, de az már nincs fényben, mert a másik irányban épp lement a nap. Innen látszik majdnem az összes környező hegy, az ott a Keresztényhavas, a Posztaváru, az ott a Királykő, és az ott a Bucsegy hegység, amögött megy le most nagyon szépen a nap. Nem is ülünk itt sokat, épp csináltunk pár képet, és megyünk is le, mert vissza kell érjünk még teljes sötétedés előtt a menedékházhoz, ahol egy jót fogunk pihenni. Ott fogunk lemenni valahol, és abban a részben körülbelül lesz a menedékház. Habár a táj idén is lenyűgöző volt, a Nagykőhavas minden eddigi évben egyedi, egymástól különböző panorámát nyújtott. Ezért mielőtt leereszkedünk a menedékházhoz, röviden bemutatom a többi útvonalat és az előző évi kirándulásaink csodás látványait is. Több út is a Brassó melletti malomdomboktól indul, és először a menedékházhoz ér. A legkönnyebb a családi út, mely kb. 7 km hosszú, konstansul emelkedik, itt sehol sem túl meredek, kb. 3 óra alatt tehető meg. A leglátványosabb út a 7 létrákon átvezet, ahol egy 160 méter hosszú sziklahasadékban, követve a 7 létra vízesést, 9 létrán át mászunk fel, és összesen 60 métert emelkedünk. A látvány elképesztő, nem hiába egy sokak által felkeresett és Európa szinten is egyedülállónak számító természeti látványosság. Ez az útvonal távban rövidebb, de a felső része meredekebb, a menedékházig 2,5-3 óra. Ezeken kívül a Nagykő más irányokból is megközelíthető, a Bolnokon keresztül, amely egy elég hosszú útvonal, és a Garcsin völgyéből, ahol meg nagyon meredek. A menedékháztól pedig minden esetben ugyanaz a 1,5 kilométeres 30-40 perces útvonal vezet tovább a csúcsra. És persze a hegy másik feléből is fel lehet mászni, itt az egyik út Felsőtömösről indul és a Taminaszurdokon átvisz, ez is nagyon látványos, végül pedig van a Predeáról induló útvonal, ahol ezúttal mi is jöttünk. Az utóbbi kettőn először a csúcsra érünk és utána a menedékházhoz. Na de lássuk gyorsan az eddig évek kirándulásait is. Az első évben 2018-ban már az útvonal alsó fele is téliesebb volt, a menedékház hatalmas ködbe borult,
A csúcsra a nagy szél miatt pedig ítéletidőben értünk fel. ...2019-ben ősziás esős időben indultunk el, és a 7 létráknál sem volt még nyoma hónak. De egyre feljebb haladva a táj is egyre téliasebbé vált. A menedékháznál és a csúcson újból nagy köd fogadott, ráadásul nagyon hideg is volt. A következő évi túrát ki kellett hagynom a Covid miatt, de 2021-ben az addigi legszebb tájnak lehettünk szemtanúi. Végre lent is igazi tél volt, hóhullásban indultunk neki az útnak. Emellett olyannyira hideg volt, hogy az ivóvíz megfagyott a táskánkban, és a 7 litrák vízesése is nagyrészt be voltak fagyva, látványos jégcsapokat formálva. A menedékháznál pedig még nagyobb hó és fagy fogadott. Ilyen időben az út is sokkal fárasztóbb volt, ezért úgy döntöttünk, hogy csak másnap megyünk fel a csúcsra. És ez egy nagyon jó döntésnek bizonyult. Fényes napsütésre és friss hóra keltünk. A fákra és minden másra kristályosan ráfagyott hó, a végtelen fehérség és a szép idő egy lélegzetelállító látványt nyújtottak. A térdíj sokszor derékig érő friss hó nagyon megnehezítette a csúcsra vezető túránkat, gyakran kellett váltogatnunk a legelőhaladó embert is, de végül ez a kilátás mindent megért. ...2022-ben hó nemhogy lent, de még a menedékháznál és a csúcson sem nagyon volt. Habár most is december végén tettük meg a túránkat, messze menően ekkor volt a legkevésbé télies a táj. Ideje, hogy térjünk vissza 23-ba, a legutóbbi túránkra, és ha bár most sem volt túl sok hó, a csodás naplemente a csúcson kárpótolt mindenért. Ezekben a festői fényekben pedig ideje volt lemenni a menedékházhoz. Na most tör ki a nyakad. Na most tör ki a nyakad. Végére. És felértünk a menedékházhoz. És az itt a tisztás, ahol a menedékház van. Ott régebb volt egy másik menedékház is, de az sajnos leégett már sok-sok évvel ezelőtt. Míg ez a mostani menedékház 2004-ben, ha jól tudom, volt átadva, akkor nyílt meg. Az EK által fenntartott menedékház, és Attila bácsi gondozza nagyon jól, és ő vár most itt minket. Ott az esti Brassó fog látszani, kivilágítva. És teli hold van épp, úgyhogy az is nagyon szép lesz. De most menjünk be, és egyet melegedjünk. Énekeljük el együtt, menjünk fel! Jó a hangulat, megy a zene, azt kell még itt tudni, hogy nincs benti fürdő. És már rájött a villanyoltás ideje, úgyhogy viszlát! Na ennyi volt, búcsúzunk el a menedékháztól, és most indulunk le. Most egy másik úton megyünk, a hagyományos családi úton, ez kb. másfél óra, és sokkal könnyebb is.
Na most épp itt vagyunk a medve szakadéknál, ez itt egy elég veszélyes hely, amúgy drónból meg fogom mutatni, hogy mennyire egyből lejár ez a szikla, és mennyire meredek utána. Na és le is értünk, most ide a malomdombokhoz jöttünk. Sziasztok! Lájkold a videót és iratkozz fel, mert a következő úti célunk Párizs, a világ leglátogatottabb és legromantikusabb városa. Kiderítjük, hogy ez tényleg így van-e, vagy csak túl van tolva, mert az utóbbi években azért hallottunk rosszat is róla. Eiffel-torony, Louvre, Versailles, Montmartre, Disneyland és sok minden más is következik, de ezek már mind a következő sorozatban.